Figyelem! Felhívjuk mindazoknak a figyelmét, akik nem tartják helyesnek, hogy egy balesetet szenvedett embertársunkat bántalmaznak, azokat ma este fél 6-kor meghívjuk egy békés gyertyagyújtásra a tragédia helyszínén. Figyelem! Felhívjuk mindazoknak a figyelmét, akik nem tartják helyesnek, hogy egy balesetet szenvedett embertársunkat bántalmaznak, azokat ma este fél 6-kor meghívjuk egy békés gyertyagyújtásra a tragédia helyszínén. Figyelem! Felhívjuk mindazoknak a figyelmét, akik nem tartják helyesnek, hogy egy balesetet szenvedett embertársunkat bántalmaznak, azokat ma este fél 6-kor meghívjuk egy békés gyertyagyújtásra a tragédia helyszínén. Desce pé. Figyelem! Desce pé, filho. Azokat ma este fél 6-kor meghívjuk egy békés gyertyagyújtásra a tragédia helyszínén. Figyelem! Felhívjuk mindazoknak a figyelmét, akik nem tartják helyesnek, hogy egy balesetet szenvedett embertársunkat bántalmaznak, azokat ma este fél 6-kor meghívjuk egy békés gyertyagyújtásra a tragédia helyszínén.